Köszöntöm nézőinket! Önök Kaposmenti magazinunkat látják. Mutatom, mit kínálunk a mai műsorban. Atlétika. Évérték előtt tartott a Dombóvári Vasutas, Atlétika és Szabadidő Egyesület. Dombóvári programok. Beszélgetés Müller Ádámmal. Dombóváriak a nagyvilágban. Eperjesi József előadása. 5 órai tea. Beszélgetés dr. Berecki Mária, kardiológus főorvossal. A Dombóvári Vasutas és Atlétikai Szabadidő Egyesület 2005. január 27-én tartott alakuló ülésen 18 fő alapító taggal jött létre. Működése stabil gazdálkodással alapozta meg az isportoló atléták sikereit minden évben. Évértékelőt tartottak a Művelődési Ház Pince Színházában. Városukban az atlétika sporták hivatalos formában 1927-ben nyert teret. Az iskola csúcsok nyilvántartása, népszerűsítése, a szövetségi és diákolimpiai országos bajnokságokon elért dobogós helyezések ismertté tették a dombóvári atlétikát. Az előkészítő csoportot Halmainé Horváth Katalin volt atléta vezeti, heti 3 alkalommal tartanak edzést. A Dovasénak ez a hagyományőrző évértékelő ünnepsége, amikor összegyűlünk így a gyerekek, edzők, szülők, és megünnepeljük, ugye lezárjuk az évet, egy kicsit értékeljük az eredményeinket, kapnak díjakat a legügyesebbek, aztán elbúcsúztatjuk az újonc kis sportolóinkat, akik ugye a versenyzőkorúak lesznek, és van egy kis pizzázás és egy közös időtöltés. A heti több alkalommal tartott edzéseknek jelenleg is megvan az eredménye. Ingula Tamás, az egyesület elnöke elmondta, az elmúlt időszakban a sportolók sikeresen szerepeltek az országos bajnokságokon, és a korosztályos válogatott kiváló eredményekkel tért haza. A Dombóvári Vasutas Atlétikai Szabadidő Egyesületnek lesz a 23 évi évzáró rendezvénye, ez hagyományos rendezvényünk, itt értékeljük az előző évet, a munkát, és jutalmazzuk a legjobb sportolóinkat. Egy összefoglalót próbálunk a szülők felé adni, hogy mit végeztünk el az előző évben. Egyesületünkben ugye több csoportot működtetünk, különböző korosztályos versenyeken veszünk részt, mind területi, mind országos versenyeken is. Az idejében is, vagy hát a 23-as évben is elmondhatjuk, hogy van országos bajnokunk, Lakatos Lam Bence személyében, aki magasugrásban lett korosztályos országos bajnok, ami nagy büszkeség számunkra, hiszen így az egyesület a sort nem megszakítva már több éven keresztül országos bajnokot ad, és ezzel is alátámasztjuk a munkánkat. Amúgy a területi versenyeken is nagyon sok atlétánk részt vesz, szinte a legnagyobb létszámmal vagyunk ott ezeken a versenyeken, és mindig dobogós helyen végzünk ott is. Az évértékelő ünnepségen több elismerést is kiosztottak. Müller Ádám, a Dombóvári Művelődési Ház igazgatója számolt be, milyen rendezvények várhatóak a 2024-es évben. A kulturális élet színes eseményeket nyújt minden korosztály számára. Nagy terek lehetőséget kínálnak a nagyobb rendezvények megtartására. Kiállítások, koncertek, színházi előadások is színesítik a programkínálatot. Elkezdtük 2024-ben is a programoknak az összeállítását. Egy évkezdés volt, az Ózonaszma Egyesület tartott egy nagyon kis évkezdő programot, ahol felléptek az apácois diákok, de Balaskó János is itt volt, és itt volt Farkas Béla, aki tárogaton működött közre. Tehát ezzel indítottuk az évet, és hát természetesen azokat a foglalkozás sorozatokat, előadásokat folytatjuk, amire nagy az érdeklődés. Így például a Dombováriak a nagyvilágban sorozat, ami nagyon népszerű. Most a hét pénteken érkezik Eperjesi József, aki több mint 8000 kilométert tett meg Nyugat-Európában. Egyébként ez az előadás minden hónap harmadik péntekén, úgyhogy szeretettel várunk mindenkit, aki érdeklődik. Aztán folytatódik a középiskolásoknak tartott rendhagyó órák sorozat. Tavaly évben volt nálunk Juhász Anna, aki egyébként most nem sokára érkezik. Február 6-án Sanctum címmel lesz egy nagyon érdekes zenés irodalmi előadás, közreműködik Fűr Anikó, illetve Rutka Robert zenész is. De hát itt még az év folyamán a diákoknak a negyedéve tartunk érdekes előadásokat, különböző a tantárgyakhoz kapcsolódva. Aztán folytatódik az 5 órai tea Markovics Magdonnával, itt mindig a jeles személyeket hívunk, akiknek
Dombavárhoz kötődése van, akik sokat tettek a városért. Most Berecki Mária kardiológus főorvos lesz a vendégünk január 29-én. Folytatjuk a lélekfrissítő sorozatot. Itt az élet különböző területéről hívunk népszerű vendégeket. Volt nálunk például Szarvas József, és nem csak mint színművész, hanem a tündérkertekről beszélgetett az érdeklődőknek. Itt volt tavaly évben Görög Ibolya protokoll szakértő. Itt volt nálunk tavaly előtt Seffer Erzsébet. Az idén szeretnénk mindenképp elhívni majd Lárandást, illetve elhívnánk még Hetesi József fizikust, Kassai Lajos szeretnék elhívni, tehát van ötletünk, úgyhogy ez is folyamatban van. Aztán a kiállítások tekintetében itt a Művődési Házban kettő kiállítóterünk van, egyszer a Majoros terem, ahol éppen most tartózkodunk, illetve az előterünk itt. Nagyjából olyan két havonta váltakoznak majd a kiállítások, de ne feledjük, hogy hozzánk tartozik a helytörténeti gyűjtemény. Ott is lesznek időszakos kiállítások, és szerencsére a könyvtár is szerepet vállal ebbe a témakörben is. Most készülünk a Magyar Kultúra napjára, talán ez a legközelebbi program. 20-án, tehát január 20-án szombaton 18 órakor nyílik a Légy képben fotóklubnak a kiállítása az előtérben, amire szeretettel várunk mindenkit. Utána mindjárt 19 órakor következik egy operett, amire nagyon szépen fogynak a jegyek. 22-én a Magyar Kultúra napján Kő Boldizsár Meseterek című kiállítását nyitjuk itt a Majoros Galériában, és közreműködik ezen a programon a Holdalanap zenekar. Ide is nagyon nagy szeretettel várunk mindenkit. És hát természetesen megvannak a kiállítás terveink. A város hetében 8 alkotó fog kiállítani. Pap József alsóbocsoládi művész keresett meg minket, és mivel 70 éves lesz, ezért rajta kívül még 7 alkotó különböző témakörökben mindkét teremben tartanak meg egy kiállítást. Készülünk a múzeumok éjszakájára is természetesen, ahol itt nálunk a városban 11 vagy 12 helyszín szokott csatlakozni, és akkor viseletbemutató koncertek, előadások, tehát ez mindenképp egy nagy esemény az évben. Színházak, havonta a felnőtt színház, illetve 4 gyerek előadás várja az iskolásokat, óvodásokat az év közben. Aztán az évfordulók, ünnepek is fontosak az életünkben. Természetesen közreműködünk a nemzeti és a városi ünnepekben is. Van, ahol csak technikai segítségként, de előfordul, hogy nálunk itt a színházteremben tartják az iskolák az ünnepi műsoraikat. Már a farsangra is készülünk, amit február 10-én lesz nálunk, a Vattacukor zenekar érkezik, illetve egy kiváló bohóc, aki tavaly is itt volt nálunk, és hát lehet majd kézműveskedni is. Ugyanígy kiemelt programunk például a gyermeknap, amit mi szervezünk, ez itt a ház körül lesz mindenképpen, és hát kicsit rólunk szól majd az ősszel a Kultúrházak éjjel-nappal program, és az Újdonbavári Városrésznek az őszi fesztivál a nagy kiemelt programja, arra is készülünk majd. A nagy koncerteket nagy részt a város szervezi. Föl is olvasnék egy párat ebből a repoháról. A Rockmajál is, amely májusban lesz, ott helyi és környékbeli zenekarok is felépnek, de közreműködik a Pokolgép együttes, itt lesz az idén nálunk a Republik együttes, a PTE hangjai, Fenyő Miklós az őszi fesztiválon, a Delta együttes, és lesz egy meglepetés koncert a április 6-án, amit még nem mondhatunk meg, hiszen ez lesz a meglepetés. De működnek nálunk szakkörök is természetesen, 3 szakkör működik a Nemzeti Művelődési Intézet programjának köszönhetően. Minden évben a helytörténeti gyűjteménybe szokott az ő munkáikból kiállítást lenni, ezt valószínűleg most az idén májusra fogjuk kitűzni. És hát természetesen a mindennapi élet, a civil klubok, az amatőr művészeti egyesületek. Itt próbál nálunk a Kaposkórus, itt próbál a Kapostánc együttes, a Nyugdíjasok Érdekvédelmi Egyesülete, a Kertbarátok és még sorolhatnánk, tehát zajlik a mindennapi élet. A Nemzeti Művelődési Intézet térségi kulturális programjai közül több témakörből is lehet választani, például múzeumi szakterület, színházi előadások és koncertek. Népszerű a családfakutatás, amit a Kutasd a múltat témakörű csoportban lehet kielemezni. Az érdeklődők a programokról a Művelődési Ház honlapján vagy személyesen a prospektusokban kapnak tájékoztatást. Dombóváriak a Nagyvilágban címmel indult programsorozat a település művelődési házában. Az előadásokra utazókat, világjárókat hívnak meg, akik képekkel illusztrálva mutatják be a kalandokkal, élményekkel gazdag körútjukat. Eperjesi József 2 keréken tett meg 8773 kilométert Nyugat-Európában 105 nap alatt. Az utazó nagy lelkesedéssel számolt be a megtett táv körülményeiről. 2019-ben voltam egy hasonló túrán, akkor terveztem, hogy nyugdíjba megyek, de a munkáltatom kérte, hogy ne menjek,
és akkor egy lerövidített túrán vettem részt, ami csak 74 napos volt. Nagy része kimaradt a túráknak, és most jött egy olyan alkalom, hogy egyik barátom, biciklistársam felvetette, hogy az El Caminót végig kellene járni, és akkor mindjárt jött az ötlet, hogyha elmegyek már Spanyolországig, akkor én már nem jövök haza utána, hanem megjárom azokat a részeket, amit 2019-ben nem tudtam végig biciklizni, és így jött az út, hogy hát az El Caminót azt megcsináltuk öten a túratársaimmal, azok a végén hazajöttek autóval, kidobtak az autóból, és akkor Portugálián, Gibraltáron, Spanyolországon, Franciaországon, Belgium, Hollandia, Németország, Csehország, Szlovákián keresztül jöttem haza. 105 napig tartott ez a túra. Hát ez részemről egy nagy szabadidő kikapcsolódás volt, és egy nagyon jó érzés. Mindenhol nagyon barátságosak, kedvesek voltak az emberek velem, állandóan segíteni akartak, mindenhol megállítottak, miben segíthetnek, akkor is, ha nem volt problémám, de ha valami gondom volt, akár biciklivel, akár mivel, akkor is mindig volt segítségem. Soha nem kellett segítséget keresnem, mert az ott termett nálam. Az én élménybeszámolom lesz, hát azért kapott az egész nyilvánosságot, mert én 30 évet csinálom ezeket a túrákat, de eddig nem került úgy nyilvánosságra, csak ennél a túra előtt nagyon sokan kérték, hogy útközben küldjek fényképeket, meg egyebeket, és mivel az már nagy gond lett volna, mint 11-néhány embernek minden alkalommal fényképet küldeni, így a gyerekek megtanítottak a Facebookon, hogyan lehet nyilvánosságra tenni, és akkor minden nap írtam egy kis leírást, meg képeket fűztem hozzá, és akkor így elég nagy nyilvánosságot kapott az esemény, és hát így kerültem itt a dombóváriaknak a látószögébe, mivel hogy én dombóvári születésű voltam, és hát még meg nem nősültem, én itt laktam Dombóváron. A távolabbi országokba kevesen jutnak el, ebből adódóan hatalmas érdeklődés övezte Eperjesi József élményekkel teli előadását. A szervezők egy második előadást is fognak rendezni a közeljövőben, melynek keretében a franciaországi útról számol majd be Eperjesi József. A hallgatóságnak lehetősége nyílik a kérdéseik feltevésére, emellett pedig bepillantást kapnak arról, miként szerveznek meg egy nagy volumenű kerékpár túrát. A Dombóvári Művelődési Házban tartották meg az 5 órai TEA elnevezési programot. Ismert vendégeket hívtak meg, akik sokat tettek a városért, valamint egy kötetlen beszélgetésben életútjukról és munkásságukról számoltak be. A Majoros teremben teltház fogadta az 5 órai TEA program sorozat előadóját. Markovics Magdolna beszélgetett dr. Belecki Mária kardiológus főorvossal, és egyben a Dombóvári Szívklub Egyesület elnökével egy forró tea mellett. Az 5 órai tea rendezvénysorozat most már több éve tart. Még a Covid előtt indultunk azzal a céllal, hogy portrét készítsünk azokról a dombóváriakról, akik valamiben a város élén különlegeset tettek a város érdekében, elsősorban öregbítették a város nevét. Az is a mottónk, ez a Sík Sándor idézetsor, hogy ments meg Uram a szürkeségtől. Éppen ezért hát a kitüntetés, nagyon sok kitüntetettel beszélgettem. Ez egy olyan jó órás beszélgetés. A legtöbbször hoznak képeket, fotókat magukról, családjukról, a munkásságukról. Nagyon-nagyon szeretem ezeket a beszélgetéseket. Valójában nem én találtam ki. Úgy kértek föl, hogy ennek legyek a állandó beszélgetőtársa.
és mindig a művelődési ház kéri föl az aktuálisan a beszélgető társakat. Ma dr. Berecki Mária kardiológus főorvosasszonnyal fogok beszélgetni nagy örömömre. Ő Érdről került ide, és hát egész életműve, munkássága Dombóvárhoz köti. Nagyon remélem, hogy gondolom teltház lesz, mert ugye a 30 éves szívklubnak is ő a vezetője, és hát gondolom ők meg fogják tölteni a széksorokat. A Dombóvári Szívklub Egyesület történetének kezdete 27 éve kezdődött, amikor dr. Berecki Mária kardiológus felismerte, hogy rendelési időben nincs lehetőség mélyebben kutatni a páciensek szív- és érrendszeri betegségeinek okát, valamint nem jut elég idő a pácienssel egy megnyugtató beszélgetésre. A klub létrehozásának célja az volt, hogy a betegek szakorvosokkal konzultáljanak, valamint kirándulásokon és programokon vegyenek részt. 1993-ban alakult meg a Szívklub, akkor úgy gondoltam, hogy nincs lehetőség a rendelés közben az embereket így felvilágosítani, hogy miből ered a betegségük, hogyan kell hosszú távon gyógyítani, hogy lehet megelőzni, és akkor gondoltam arra, hogy kellene egy ilyen klubformát létrehozni, ahol egy előadás után kötetlenebb formában lehet beszélgetni a betegségekről, megelőzésről, és minden ezzel kapcsolatos dologról. Úgyhogy akkor alakultunk meg, akkor még klubformában működött. Hát olyan 8-10 fővel indultunk, aztán úgy fokozatosan egyre többen lettünk. Próbáltam különböző dolgokat úgy hozni ebbe a klub életbe, hogy például ilyen süteménybemutató volt, vagy koleszterin szűrés, vagy kirándulásra mentünk, és közben egy-egy ilyen ismeretterjesztő előadás is volt. Az itteni kollégákat, később a pécsi kollégákat kértem meg, hogy ők is jöjjenek, és kicsit változatosabbak legyenek az előadások. És hát fokozatosan egyre többen lettünk. Kialakult az, hogy minden hónapban az utolsó pénteki napon vannak ezek az előadások. Mindig meghirdettük, korábban akkor újságban is mindig meghirdettük egy-egy fél évi programot, és akkor így azok is el tudtak jönni, akik nem voltak tagjai a klubnak. Nem volt feltétele az, hogy csak azok jöhetnek, akik már átestek valamiféle koszorúérbetegségen, vagy egyéb szív problémájuk volt. Azok is jöhettek, akiknek még nem volt semmi problémájuk, de ha érdeklődtek az iránt, hogy lehet megelőzni, akkor természetesen szívesen láttuk őket. Hát ebben az évben, illetve a múlt évben ünnepeltük most már 30 éves évfordulót. Ma már hagyománynak tekinthető programon hasznos információkat és tanácsokat kaptak a résztvevők. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!